Jaj, bazd meg! Jaj! Hú, attól félek, kiálltam a kezemből. De amúgy itt vagyunk egy másiknál, előzőben azért nem volt meg. De miért nem megy ez a... Nézd! Nem nagyon megy. Ez mind azért volt, mert apuka mérnökös ott. Kevin, nézz körbe! És a Kevin nem vár meg. Nagyon pattog a bicikli. Félek, hogy elsőgön meg nem fogok haza sétálni, nem tudom, hogy percig. És jöjjünk a játszótér. Na, úgy jutszolok. Jaj! Kicsit játszunk. Hát te idióta vagy! Én támasztóval izélem le a biciklime. Hogy rohagy meg. Csak nem borul le. Te mondtad, hogy kint elvitasztod. Addig elmegyek izél. Még ezek a szós. Au! Lecsúszok egyet vagy. Mi? Nem, de valóban. Mi van ott? Bence, nézd. Lecsúszok állva. Látszik a nap. Na, megyünk tovább. Először áll. Oha, van betegen. Te idióta! Kevin, gyere már, mert... Ó, 43 van. Kevin, 43 van. Mennénk tovább. Idióta vagyok? Vannak, látszik. Kevin, gyere, menjünk. Megyünk tovább. De Kevin, ne légy, menjünk inkább. Mi? Hol vagy? Otthon vagy a mamánál? Én is félek, hogy elrabolnak, vagy valamit csinálnak velünk. Ura, kussolj már! Csak ide befordul. Na, jöjjön, menj. Kevin! Ó, nem itt megáll. Nem fogunk megijeszte. Ott egy kis madár. Nézd meg. Egy kis mamát. Valamelyik videó. Neki nem tudok mindent. Bazd meg. Hallod, ki nagyon fékeződik a biciklim. Na ott fel, menj. Kemi kezdi feladni a szolgálatot. Ki az a
Fék rámegy a izére, kerékre. Fék rámegy a kerékre. A gumim nagyon nincs jól. Ki fog esni. Hát jó, de nem otthon vagy. Még nincsen. Bence mennyi? Bence mennyi? 46. Az, hogy 16 legyen. 16 óra 00. 14 perc kell. Fúlósz. 14. Azt meg nem mutatom Ahhoz mellett. még 1 óra. 1 óra 14 perc. De az meg jobb jó biciklinek. Nem egyfolytában féke. Ne. Ezt bírjuk ki. Jó, de Mi? Azt de büdös. kakicska. Azt a kúr. Azért föltakarítani nem takarítják. Menjünk innen. Ott egy macska. Ott egy cica. Hát most nem tudom, mennyire jött át videón. Aj, megszorgani. Majd fog belépni mindenki. Majd elő. Figyelj, látom, nincs ott a felel lábukon. Kevin, van egy baj. Mindjárt kifordul a kerekem. Nézd meg, hogy mozog. Így. Nem tudom, meddig bírja. Nem tudom, mennyire lehet hallani, hogy kaptad a biciklin. Csaki, gyere! Csaki! Nem maga. Ő Csaki? Ő Csaki, hát szerintem. Ja. Csaki! Csaki, gyere! Csaki! Csaki. Csaki, gyere! Csaki! Nem azért nem, mert egyszer többször Gyere. átjöttünk, azt azért. Csaki, gyere! Aj, Csakika! Hihetetlen, milyen cuki vagy. Velem van neki. Csaki. Te is hallod? De ez megnyalják ezen. Jobb, ha megyünk. Autókat meghallok, nagyon félek. Főleg, hogyha a közelbe áll meg, vagy valamit csinál, azt nagyon nem szeretem.
Kevin, forduljunk be. Forduljunk meg. Lehet, hogy gördeszkával kellett jöjjek. Egy óra 9 perc. Várja, 1 óra 9. Hát 16 óra 1 van. 4 óra. Jó, még 1 óra van. De nem 4-re kell ott lennünk. Jaj, fordulj le, fordulj le. 1 óra 10 perc. De gyanús. Bemegyünk Borok utcájába. Jön egy pika. Gyorsuljunk be egy kicsit. Most vagyunk bajba. Vagy? Jó, nem. De én azért félek, hogy egy autó elénk áll, mert akkor azt hiszem, mintha el akarna minket rabolni. Nagyon ferdülök elég. Kevin, ne menjünk be a Borok utcába, mert a fontosak a farkas. Még hova menjünk? De ott nem csak a farkas. Hát, éjszaka. Zira mondja, hogy nem menjünk oda. Nem azért, hogy sok helyre nem menjünk. Erre van Borok utcája. Ott a macska. Süti lesz ott egy farkas, mi lesz? Ott. Akkor nem menjünk. Jó. Nem. Fú, az nagyon gyanús. Ez csak a Borok bár. Igen, de ha rabolni akar, akkor mi lesz? De jó. Oda. Alá. Gyere, menjünk. Hogy van ez? Nagyon nem merek menni, nagyon félek. Hajtunk be, jó? Nagyon gyors megyünk. Az mi megy. Kevin, max az óvodáig mehetünk. Max az óvodáig mehetünk. Arra, jajjaj. Jajjaj. Jó. De csak a izéig, mert apa ezt mondta. Fú, ezt mennyire szerettem. Tudom én. Nem, persze fel. Nincsenek ott. Vagy volt ott egy. Nagyon sok helyen ki van nyitva a kapu. Kevin, csá!
beszélni, amire nem számolok, nem tudom. Ez kijön, ez meglát. Ó, bazd meg, hogy nyertem. Kevin! Kevin, forduljunk meg! Forduljunk meg! Apa azt mondta, hogy az óvodán túl nem megyünk. Köszönöm szépen, hogy De ez még óvoda, szóval itt megfordulhatunk. Ó, bazd meg! Apa! Jaj! volna vizet hozni. Felejtettél el? Nekem húgyoznom kell. Én hazamegyek, húgyozok, jó? Tudna itt is még. Én hazamegyek, húgyozok, jó? Mert nagyon kell. Kevin, majd Tali otthon, jó? Kevin, majd otthon találkozunk, mert nekem húgyoznom kell megyenni. Ér! Na, oké. De hol a benzinél? Jó, oké, nem kell már, szóval... Oh, szíge, mi? What the hell? Nézz körbe, nézz körbe, nézz körbe. Na? A Deandre utcában maradjak, vagy menjek a játszótérre? Maradj itt. Menj a Bencéig. Most még kutyozni. Ja,
Ma azért jöttem vissza, mert pisilnem kell. Oké. Okay. Lerakom ide a tárgyakat. Gyerünk. Közben itt vagyok. Ebből lehetne egy live-ot csinálni, nem hogy egy videót. Kevin azt mondta, hogy az ADMR-be megy, pedig én ezt nem hiszem. Na, az vegyem. Jó, hogy megy. Még hogy így lesz az ADMR-be. Ott van, csak látom. De elmegy, bazd meg. Ilyen időben. Jó, hallak. Na? Aha. Hogy? Nem mondtam el, WC-n volt. Nem mondtam el. A WC-n. Jó, hát a videó most ennyit tart. Bocsi, hogy azért oké, hogy nem megyek haza, de muszáj, mert már nem bírom fogni. Nem bírom, nem is. Császtok.